Sziasztok gyerekek! Üdvözletem mindenkinek! Folytatódik a ballautócska. Yes. Ballautócska. Tabacska, ballautócska, tabacska. Na, ugye megérkeztünk ide, tehát egyébként az előző rész az egy elég nagy mérföldkő volt. Ugye, main story quest volt ráadásul. Eléggé nehéz volt, tehát hogy végre megtaláltuk apánkat, akivel már elkezdtük volna nyílbe ütni ezt a tisztaság projektet. De közbevágott az Enklávé nevű hasonló frakció, mint ezek a Acél Testvériségek, ugyanilyen hasonló ilyen szervópáncéljuk van, de nem formára nem ugyanez, de képességre igen, és ők az ellen frakció. Hát magyarul az Acél Testvériség egyébként ők a jók, a becsület lovagjai, bár tehát nem ellenségesek, na, inkább fogalmazzunk úgy, bár ezeknek is van azért mit felróni, nagyon olyan öntörvényűek, olyan kicsit olyan magukba, tehát ők nem itt a világ megmentői, hanem ők jók egyébként, de úgy másokkal nem nagyon törődnek, hogyha nincs benne valamilyen nagy volumenű érdek, tehát például nevesebb embereket, tudósokat, izéket ismernek, így ezt a Dr. Lee-t is ismerik, beengedte apánkat is, úgyhogy de ilyen mindenféle jött-menteket nem kultiválnak, ők sem. Na mindegy, az Enklávé viszont egy másik tészta, ők kicsit gonoszabbak, de majd az majd kikerekedik, hogy miért. Na mindegy, és most végre ide érkeztünk erre a Brotherhood of Steel, tehát Acél Testvériség bázisra. És ja, eléggé komoly volt az előző része, sok minden kiderült, meg történt. Fatel meg is halt, sajnos, Nissan papa. Úgyhogy ja. És mi a francot kell csinálnom? Ez a Rothschild írna. Jó, hát itt sem ártan egyébként mindenkivel beszélni, mondjuk ilyen buzivak sötétben. Nem lehet itt aludni valahol? Nézzünk már itt körbe, hát hol van mi szállás. Csak meg akarom adni a módját. Hát, egy párat már mondottam, igen, ha ennyire kíváncsi vagy rá. Ez a bejárat. Ez kb. Amúgy akkora, mint Megaton egyébként. Ez a vár, Fellegvár. Szia Krisz, Mizu! Mizu Krisztián. Hopp, de alak voltam. Jó, hogy megnéztem most a mikrofonon. Megint lerántott a hangerőt a Messenger hívás. Az csak egy ilyen lövész spot. Your spot. Itt is van a... Hey. What, huh? I'm sorry, I'm just an initiate. Ez ébreszt. Aludjunk már egy ilyen 6 órát. Egy kicsit most nekem hangos ez a zene. Egy
lejjebb vettem. Egy kettővel volt lejjebb. Ja, itt van egy csomó minden. Jó. Így már azért más. Hát ugye mennek itt a kiképzések. Tehát ők egy katonai szervezet. Ezt mondjuk már szerintem egyértelművé vált. Keressük meg ezt a Lions vagy Rothschildot vagy kicsodát. Fellegvára labor. Egy kicsit megint ilyen Rivet City lesz, itt is azért körbe kell nézni, dumálni, megkeresni ki az, akikkel lehet beszélni. We've been over this. A slight modification to one system and all the subroutines go haywire. Don't worry, I'm on it. Rothschild, old friend, you're a brilliant technician. But this old man's patience is wearing thin. I want a full status report in 3 hours. Oh, very well. Now please. A giant robot to fix, The Brotherhood is at your service. Szünk már az öreggel, a Lions bölcse. Your father was a good man. Mesélnél a kiváltakról? Outcasts are a result of my greatest mistake. But a mistake I'm proud of nonetheless. When I came here, I realized for the first time that the Brotherhood's technology could truly save the survivors of this wasteland. I chose to help them, even if it meant putting the Brotherhood's interests at risk. Some of my soldiers called me a hero. Others called me a traitor. The dissenters left my command, calling themselves outcasts to mock me. I cannot fault their dedication, even if I find them lacking in compassion. Azt hittem, hogy az emberiség védelme a testvériség esküjének része. Only in a very broad sense. The Brotherhood's oaths are to protect humanity's progress. Igen, tehát most mondja azt, amit én, hogy van egy küldetésük, egy hitük, de az nem azt jelenti, hogy ők itt a legnagyobb jótevő. Consider it a waste to protect most people. After all, they say, everyone knows how to make another human, but the secrets to making a P-94 plasma rifle are all but lost. Megmaradt katonák, hogy vélekednek a kiváltakról? Even now, a year after they left, the wounds of their departure are still sore. Some of my soldiers are angry about it. They see it as an insult to me. Bless them for their loyalty. They're more angry about it than I ever was. Others understand their decision. Sometimes I hear them wondering if they should have gone with them. I can't blame them, but I stand by my decision, and I respect theirs. Megérte a döntés? Has it been worth the cost in lives and resources to protect people like you from the super mutants? You tell me. I suspect my daughter's squad helped save your life, and most of our recent recruits have come from those we've saved over the years. It's cost us, but we've saved many lives, and made the capital wasteland a place where people can live. Yes, I'd say that's been worth it. Ennyi elég a kiváltakról. Let's speak of other things. Mit tudsz az enklávéról? More than anyone else, I dare say. Certainly enough to know they're the greatest threat the capital wasteland has ever faced. The Brotherhood of Steel has encountered the Enclave before, you see. Over 30 years ago, back in California. Then they were led by a President Richardson. Now we've got this Eden to contend with. It matters not now. As before, they seek to control and destroy. All in the guise of restoring order. Your father, I fear, was just the beginning.
Szeretnék többet tudni az Acél Testvériségről. The Brotherhood is an old organization going back to the years just after the war. We are but a part of it. What would you like to know? Ha ti csak a testvériség egy része vagytok, hol vannak a többiek? The Brotherhood began on the west coast. It exists there still. We were dispatched to this location many years ago. In truth, the Brotherhood of Steel has been struggling for years, both here and back home. Honor, truth, courage. These virtues seem to have little meaning in these troubled times, I'm afraid. Mit kerestek itt a betonpusztában? Ah, no. That's the real question, isn't it? Our orders were, and are, to acquire any and all advanced technology, and we have, to the best of our abilities. But when I realized the extent of the super mutant threat, I felt it was my responsibility to aid the people in their struggle against them. Unfortunately, my superiors back west disagree with my assessment of the situation. They feel I've grown too attached to the local populace. And they're right. In any event, the Enclave's arrival changes everything. Mióta vagytok itt? It's been over 20 years since we arrived, and we've been struggling to contain and eradicate the super mutants for nearly as long. With the arrival of the Enclave, I have a terrible feeling the super mutants are the least of our worries. Ennyit akartam. Találtam egy testvériségi hólócédulát. Mit csináljak vele? Talk to Scribe Jameson. She is our keeper of the scrolls. Jameson, jó. She will want to know what you have found. Hol találom Jameson írnokot? She spends most of her time in the archives. You'll find them in A-Ring, near the Great Hall. Oké. Tudsz valamit a szupermutánsokról? Would you believe no? It's pathetic, really, considering we've been fighting those abominations for nearly 20 years. In all that time, all we've managed to do is to contain the threat, hold them back so they don't overrun every blasted settlement out here. But we don't really know anything. Where they're from, why they've infested the DC ruins. And now here we are, holed up in our citadel. Low on resources, low on troops. It's enough to make an old man so very tired. Valaki meg tudja tanítani a szerupánci használatát a Fellegvárban? Why, yes. Yes, indeed, there is someone. Our intrepid paladin Gunny trains all initiates in the use of power armor. When they're ready, under the circumstances, I will allow Gunny to train you as well. You'll find him in the Bailey. Onnantól szerópáncunk van, öcsém. Mint Superman. Így végigmész a pusztán, geci, és így hullanak le körülötted a izék, enemy, geci. Ilyen bot izére, ilyen. Tudod. Na jó, azért nem, de na. Jó, ez jó lesz. Szóval mi a pálya a robottal? Ah, yes. Van egy ilyen nagy robot, amit építenek amúgy. Hard not to, I admit. Egy gigarobot. His name is Liberty Prime. Very patriotic. Built by a very proud nation during a very desperate time. We've had about as much success getting him working as they did. You should speak with Scribe Rothschild. He can tell you more. Ez a Rothschild-dal beszélünk majd. Mert nem kell, öreg. Gyere ide, Rothschild! May I start by saying that I am sorry for your loss. I was acquainted with your father many years ago. The world has lost one of its few remaining visionaries. Köszönöm az együttérzést. Think nothing of it. Now, Dr. Lee has explained your predicament. You need to locate some Vault-Tec equipment. Apám valami étek nevű dolgot keresett. Van neked? A geck?
Goodness, no. Certainly not. I must say that there are some who doubt such a device really exists, let alone works. If, however, you share your father's determination, I may be able to assist you in locating one. Szóval tudod, hol találok ilyet? Possibly. I'm afraid I won't be able to assist you directly. The news Dr. Lee has brought will require me to be elsewhere. I can, however, give you access to an old pre-war computer from Vault Tech. It may have the information you need. You'll find the terminal in the archives in the A-ring. Köszi a segítséget. You are welcome. If you require further assistance, I may be able to help. Várjunk még, azért még... I'm afraid I have other duties to attend to right now. If you find the computer to be helpful, there may be more I can offer. Megosztanál némi információt a szuper... Mert egyébként itt valami az is van, hogy a szupermutánsokról után is lehet nyomozni, hogy azok honnan a gecimből jönnek, mert tényleg azok mindig csak úgy jönnek, de azok honnan? Not really. Nem. No. Szeretnék többet tudni az Acél Testvériségről. I'm afraid you're asking the wrong person. Miért nem te vagy megfelelő ember, akit kérdezhetnénk? Predominantly because the elder won't like some of what I have to say. But fine, I'll discuss it. What do you want to know? Hát mondjuk ezt az öregtől is megkérdeztem, mit kerestek itt a betonpusztában? Well, that depends on who you ask. Lions will tell you it's because we're protecting the poor, innocent people of the capital wasteland. Most others here will tell you the same thing. They'll do anything for that man. Most én téged kérdezek, miért vagy itt? I'm here for two reasons. One, Lyons needs me. He always has, just as much as I need him. We've been through a lot together, he and I. Two, take a look around you. Access to this kind of technology and the benefits it could provide to the Brotherhood is immeasurable. Jó, igen. Typical. Surrounded by the keenest scientific minds in the capital wasteland. But do you thirst for our knowledge? Our experience? No! All you wastelanders want to do is put on that damn power armor and join the ranks of the skull-thumping tin soldiers. So be it. Talk to Elder Lyons. I'm sure he'll grant permission for the training, which are gonna... Jó, kész. Ma azon túl vagyunk. Te vagy a felelős az a robotért? I am, and have been since we first found him, well over 20 years ago. Liberty Prime is the designation we found on file for him. Magnificent, don't you think? At least he will be once all systems are operational. It's the energy consumption. Something that big with such advanced weapon systems. We just don't have the means to power it. Not yet. Meg tudod jöjteni a felszereléssel? Yes. Will I? No. Go see Peabody or Bowditch. Jó. Ki építette a Szabadság egyest? És legfőképp miért? He was developed as a super weapon back in the days before the war. The first joint operation between Robco and General Atomics International. Apparently, he was meant to help liberate Alaska from the Chinese, but was never completed. They were forced to go in without him. They won, but suffered heavy losses. If we can get him up and running, well, I think you get the idea. Nem kell. Oké, Szabadságegyes vezér... Te fúziós kísérletek nem vannak terv szerint. Minden laborra beosztott írnak köteles naponta jelentkezni Rothschild írnak, és te megváltozott műszaki paraméter. Enklávé taktikai kiértékelés.
A GHR ütközetlen jelentés az, ahol mi is ott voltunk. Lions Thurston szerint a legutóbbi szupermutáns támadás a GHR ellen nem egy nagyobb terv része volt, mint ahogy eredetileg hittük. Kiderült, hogy a rádióállomást megtámadó erők feltehetően a plázába tartottak, hogy folytassák a saját régi arcokat a Talon cég zsoldosai el. Igen, ez a Talon is valami jó lenne meg kibogozni. Jó, mondjuk, hogy nem sem akarok csinálni. Ez milyen szóval visz. Yes. Oh, Peabody. The elders sent word of your arrival. I am Scribe Peabody. Welcome, etc. Now, I'm really very busy. Yeah. Valami info az enklávéról. So they have plasma weapons. Bah! It's strong technology, I'll give you that, but limited in modability. I've already started removing the compensators on our laser weapons to cut through the Black Devil power armor of theirs. We'll drop them like any other meat, don't you worry. Foul, detestable beasts. They're like an infestation. We cut them down and they return again and again. Always so determined to kill or capture. But why? Javítás. Jó, hát ezt nem nagyon... Switches are showing green. Öri. Quartermaster Durga Durga. here, stranger. I have to say, I'm not sure what you're doing in my armory. We run a tight ship, and unless Elder Lion says so, we don't trade with outsiders. Quartermaster out. Ambulatory systems look good. Abbe. Nem akar összetelni velem. Shit, that's again. Jó. Na, nézzünk még körbe. Jó. Ó, Lions bölcs jegyzete. I cannot, I will not allow the Enclave to control the one thing that could bring even the slightest spark of hope to these people. Project Purity would mean millions of gallons of pure, clean water for the people of the capital wasteland. James never got the damn thing to run. Neither did we, for that matter. But the Enclave, if they controlled that much clean water, Well, they would what's your control the technical entire appraisal of our capital situation? wasteland. I simply cannot allow that to happen. With those vertebrates, You honor us with your presence. Tehát megint csak itt a tiszta víz, ami a... Enclave. listen, thanks for getting us through that. I'm not stupid. I know we wouldn't have made it without you. I'm sorry about your dad, and I'm sorry I've acted like an ass. Great. If there's anything I can do for you, let me know. Troops have Jó. fortified the purifier Bocsánatot kért. With those Elfogadjuk. birds, they're able to transport personnel Hopp, of ez remarkable. Why kell. don't you look where you're going? I thought as much. Meg cukorbomba is. Hiszem a bújfedezékbe az... olyan, hogy áll a... Ha, az jöhet. Jó, van még könyv nálam. Ez lopakodás, igen, az is jöhet. Az retesz, nem kell már. Jó. Oké. I need to collect my wits and figure out what to do next. Excuse me. Jó. Menjünk ki innen. És nem, menjünk föl egyel följebb, nézzük meg, hogy mi van itt fenn. I wish I could say that things were well. Unfortunately, I'm still...
Hail to you. By the traction of hospitality and on the word of Elder Lions, I welcome you to the Citadel. I am Star Paladin Cross, Keeper of the Arm, and Seneschal to Elder Lions. And I am honored to say I was acquainted with your father. Now what may I do to help you? Ismerted apám? I did. And you as Ismertem well. az apád. Long ago, I helped guard the water purifier against the super mutant horde. When your father left, I escorted the two of you to Megaton. He was a noble man. I was saddened to hear of his passing. But from what I've heard, he died with honor. He died for you. I only pray that my own death has such meaning. Annyira szerettem, és sose fogom elfelejteni. And so our deeds are carried on through our sons and our daughters. Continue to remember him fondly. Continue to tell his story. And continue to do his work. Through you, he shall carry on. But now I must ask you a difficult question, if I have your leave to do so. Persze, kérdez. I escorted your father across the wastes. It was the best I could contribute to his efforts to restore fresh water to the people. I would like the honor of escorting you in your journey to complete his work. Aha, ő egy egész könnyen megszerezhető kompanion, igen, ez a Cross Paladin. Hát nem tudom, én Foxot akarom majd még, most nem tudom, már kutya is van, meg Fox is. Vigyük magunkkal Cross-t, Gyuri. Addig ki kell... Mi van az enklávéval? As a Star Paladin, I answer only to Elder Lions. He has given me leave to pursue the restoration of Project Purity, as I see fit. By aiding you in your travels, I shall fulfill that mission as best I am capable. Talán később. I shall remain here. Should you change your mind, simply Oké, return jó, to nem, me. ezt I vissza shall lehet come jönni with you for bármikor. the asking. Ezt még meggondolom. Oké. Egy ilyen kis feka katona mérfez, így nem rossz így ázikumba. Nézzük meg a gépet. Bodwich. Oh, yes, hello. I've heard about you. We don't get many strangers here in the Citadel, especially those who walk about unescorted. I am Scribe Bowditch. If you require something, simply ask. Sér kiváltakról. It's a rather sad story, I'm afraid. Last year, some of our soldiers had grave disagreements with the decisions of Elder Lions. Disagreements spiraled out of control, and there was a schism in the ranks. The loyal soldiers practically threw out the dissenters. Now they call themselves the Outcasts. Miféle nézeteltérések voltak? Where Elder Lions has fought to protect the people of the capital wasteland, the Outcasts demanded we move on and leave them to their fates. They insisted there was more important technology to be recovered in a scientific base in the ruins of Fort Independence to the west. As callous as their decision may be, it's more in line with our original mission. Elder Lions is an inspiration to us, but to them, he's a traitor. Kik voltak a száműzöttek? The soldiers rallied behind Paladin Kasdan, who was one of Elder Lion's original squad. They served together for over 20 years. Kasdan was well respected and every bit as loyal to the Brotherhood as Elder Lions. He just disagreed with the interpretations of our oaths. But when disagreements turned into fistfights, he left with the Outcasts. We lost more allies that day than we ever have to any battle. Úgy tűnik jelentős veszteség volt. Van esély a kibékítésre? Lions and Kasdan would have to agree to any sort of reconciliation, and that's pretty unlikely. They're both quite proud and stubborn. Me, I just wish there was a way we could all agree that at least we're still on the same side. There are bigger problems out there after all. Meg kéne keresni azokat a kiváltókat. Elég a kiváltókról. Várjál, mondjuk ezt még kérdezzük már meg, hogy mit tesztek ellenük. As much as some of our soldiers would like to see them shot for deserting, there's not much we can do. We're too busy with the super mutants. Meanwhile, they're busy seeking out new technology and trying to get back in contact with the Brotherhood out west. So our paths rarely cross, but it's never pretty when they do.
I just hope things cool down before it gets worse. It is... Írnokok mivel foglalkoztok? Why, a great many things. There are 3 orders within the scribes, you see, each dedicated to a different field of study. Meg tudod nevezni a rendeket? Of course. There's the Order of the Sword, Order of the Shield, and Order of the Quill. The Order of the Sword develops and maintains the Brotherhood's weapons. The Order of the Shield does the same for our power armor and defenses. The Order of the Quill is responsible for recovering and preserving knowledge, ancient and otherwise. De melyik rendet szolgál a pajzsordozó? I am Proctor of the Order of the Shield. I oversee the others in my order and make sure our defenses are up to snuff. Do you know how long it took to fortify these ruins? From the husk of the Pentagon, I carved a grand citadel. No easy task, my friend. Ah, but that was Jaj, hogy ez a Pentagonon vagyunk, geci, a egykori Pentagon. The Enclave, now, that's a different problem altogether. Mindössze ennyire volt szükségem. Nos, valami info az enklávéval kapcsolatban? They're sporting some pretty impressive power armor, I'll give them that. The Advanced Mark II. But that's all right. With a few modifications, our own armor will more than handle anything they throw at it. Javítás. Nem, mindegy, hagyjuk. Még valamit mondani az Acél Testvériségről. Oh, yes, I can. In fact, I suspect I could write several texts on the various details of the Brotherhood. But I suspect you're in a hurry, so what particulars would you like to know? Mi volt a testvériség legnagyobb kihívása? Seems like whichever challenge we're facing is always the biggest one. Mondtam, ez most ilyen dumálós lesz megint, bocsi, gyerekek. Muszáj. We've seen plenty of wasteland freaks or would-be dictators. They're not too bad. At least we've faced that sort of thing before. But more recent events, like the schism with the outcasts, those are the problems that worry me. Mik a testvériség központi eszméi? I'm afraid the answer to that is a lot more nuanced than others might suggest. Brotherhood members are sworn to acquire and protect technology of the past, but not everyone interprets these oaths in the same way. Elder Lyons sees these duties as part of a larger dedication to protect the innocent. Some, like the outcasts, disagree with these priorities. Mik voltak a testvériséggel töltött időt fénypontjai? I like to think that I've still got some big achievements left in me, although some of my joints seem to disagree these days. I'll tell you what the lowlights of my time have been, though. Every time I've been shot at. I'm a scribe, not a soldier. Egyelőre elég ennyi. Jó. Köszi a beszélgetést. Jó, oké, ez a cross el tudjuk vinni magunkkal egy csettintésre. Várjunk, még fönt lehet, hogy nem néztem meg valamit. Tehát itt van cross. Erre van egy valami. Valószínűleg másik is az udvarra vezet. Amúgy is ide kellett jönnünk, az alszárnyba. Mi van? Ez valamilyen... milyen tárgyaló. Alakony kapitány. I am Knight Captain Dusk, in service of Steel. If you require anything, simply ask. Alkony? Hagy találom ki az igazi nevet, hajnal vagy szürkület?
funny. Here's some free advice. You're our guest, so I'd be real careful about who you insult. That sort of thing might fly out in the wastes, but here in the Citadel, it'll earn you a few Vicc volt, de mindegy. Bocs, csak vicceltem. See, my friends can joke about my name. Last I checked, you're not on that list. But I'll let it go. You just watch yourself. Enklávé. Honestly? Jó, este sincs fordítva. Mit tudsz mondani a Lions falkáról? We're the most elite tactical unit ever assembled in the Brotherhood of Steel. Here or anywhere else. Hell, ain't nothing Sarah's Cubs can't handle. Mit csinálsz itt? I'm a sniper with the Pride. Put any muty bastard within 1 mile of me and my rifle, and, well, pack it up, troops. Fight's over. Colvin thinks he's a better shot. Man's delusional. Oké. Bitófa. Yes? Nem sokat beszélsz, ugye? No, I don't. What do you want? Enklávé. They're men. Mi a feladatod? Spec ops. Let's leave it at that. Ez nem egy nagy szószátján valóban. Jó, hát... Sem akarok beszélni. Jó, nem számít lopásnak, de nem akarok most itt így osztogatni. Nyelvből. Cukorbombát azért elvisszük. Meg most nem is, most megint izé föl... Igen, addig van izé. Majd visszajövünk, és nincs kajám. Akkor itt tudjuk, hogy van. B-szen, meg itt az A-szányban nézzük már még körbe. Itt van Lions. You just managed to get yourself into all sorts of trouble, don't you? Welcome to the Citadel. Not many civilians get to see the place. Enclave. I've read the reports, seen the initial scans, but I can hardly believe it. I figured those radio transmissions were just old recordings. Never figured the Enclave would actually show up, in the flesh. But don't worry. Whatever they try, we'll be ready for it. I'll lead the Pride to knock them out tomorrow. If my father permits it. Supermutáns. You've seen them, so you know what we know. What more is there to say? If we can figure out where they're coming from, we might be able to stop them. If not... Lions falka. It's the best of the Brotherhood, bar none. No one gets in without my say-so. Jó. Okay. What aid can I offer you, outsider? Jameson Kodiak. Hail. Name's Greg. Greg Bear. Most of the guys just call me Kodiak. Heard about that mess over at the Purifier. Don't you worry. You're safe here. Mi van az a bitófa fickóval? Gallows? He's not a bad guy, truth be told. He just doesn't talk much. And if it ain't soldiering, that boy has no time for it. Tell you what, though. He's the meanest son of a bitch around here. All business. The rest of us, we get our R&R in. Not Gallows. There's even a betting pool on who can find out his real name. Talk to Glade about it. He'll tell you. Hogy kötötték ki a testvériségben? Now that's a story. The only reason I'm here is because of Elder Lyons. You see, I grew up in the pit. Don't suppose you ever been there, huh? It's about 500 clicks to the northwest. Place is a nightmare. 3 irradiated rivers coming together. People there were not well. But the Brotherhood of Steel came down on the place with a righteous hammer. They called it the Scourge. Mi volt ez az Isten csapás? It was a Brotherhood operation.
They marched in and swept the place clean. Most of the people there were half-mutated, cancerous, vile things. And these people, rape gangs, torture squads, it was pure chaos there. The Scourge is the best thing that could have happened to it. This was way back, before the Citadel was fortified. Part of the early recon after the Brotherhood first arrived in this area. One night, a squad of brothers led by Paladin Lions swept into the city from over Mount Wash, tearing apart anyone who stood against them. They were completely outnumbered, and still they razed that place to the ground. Hogy menekültél meg? As they swept through, the Brotherhood policed up every non-muty child they could find. Turns out there weren't that many. Me and maybe 20 others. The younger we were, the less of a chance that we were mutated. It was ugly work, no doubt, but it had to be done. I'll never forget the sight of the Brotherhood of Steel breaching the breast of the mountain at dawn. Mi történt a szüleiddel? Hell if I know. I never knew them. I lived on the street and fought with rats for food. Mi történt a többi gyerekkel a pitből? All of them became initiates. Most of them went on to become brothers. A lot fell in action. Igen, a The Pit az egyik DLC. Scourge of the Pit, still stationed at the Citadel. Az egy külön játék rész. Ez szörnyű, hogy volt képes ilyenre, testvériség? Normally, that would get you a crack across the jaw. But since you didn't know what the pit was like, I'll let it go. I still have nightmares about the place. 30 years and how many horrors later, and the pit is still the Igen, az egy eléggé szar hely. It was ugly work, sure. Questionably moral? No doubt. But there was no other choice. That city had to go. Hogy kötötték itt? Elder Lyons brought us all back to the Citadel. He said it was the safest place he knew of. This place was still being converted. He put us in as initiates and kept a watchful eye over us. He was tough, but he taught us to stay alive. The man is like a father to me. Ez igazán elképesztő Kodiak. Nah. The amazing thing is Elder Lyons. He risked everything. Went in outmanned and outgunned. I'll never be able to thank him enough. So I do my best to serve the Brotherhood. I know that's what he really wants. In time, I'm sure you'll understand. Enclave. There's me. Jó, hagyjuk. Mi a feladatod? Hell, I do it all. Recon, demolition, tactical assault. Guess you could say I'm the Pride's jack of all trades. Jó. Oké. Érdemes azért beszélgetni minden NPC-vel. Mert bármi info vagy olyan dolgot mondhat, ami tovább megnyit egy másik szát. Glad to see you and that egghead Lee made it here in one piece. I heard what happened to that purifier. Hell of a thing. Bitófáról szeretnék beszélni. You figure out his name yet? Yeah, I thought not. Klávé. Hát nincs ném, hiányos a fordítás, pedig ez a gyári fordítás. És hát a magyar kiadó által megbízott fordítás. You, my friend, are talking about the most elite fighting force ever assembled within the Brotherhood of Steel. Each of us was handpicked by Sentinel Lyons herself. You can't even realize what an honor that is. Sarah defines combat excellence. És itt nyugodtan alhatok, itt nem látod, ennyi se izél, hogy ne aludj. Ez egy jó hely. Artemis. What aid can I offer you, outsider?
Te biztos sok mindent látsz, mi minden történt? What's been going on? Well, let's see. For years we've been draining our resources defending the ungrateful residents of this no man's land. Most of my best friends have either been ripped apart by super mutants or left to join the outcasts. And now an enemy we faced more than 30 years ago has resurfaced, and their tech is still better than ours. What's been going on with you? As if we didn't have enough to worry about. Their weapons are better. Their power armor is better. Is their training better? We'll see. Jó. Egyébként majd valahogy az enklávéhoz is be lehet menni és ott dumálgatni. Ez a Maxon hozta létre a Acél Testvériséget. Ezt egyébként nem tartom kizártnak, hogy ezek az infók ilyen referenciák ilyen előző Fallout 1 vagy 2-ből, vagy Tacticsból. John Maxon. Ilyen story. Szerintem ez biztos vagyok, hogy ez a Fallout 1 vagy 2-ből ilyen infók. Tehát ugye ez a Roger Maxon fia átvette a parancsosod, mert az apja meghalt rákban. Ez 2155-ben a Vipera nevű fosztogatók elleni harcban meghalt, és ír, hogy várjál, asszom, de miért vagyok ilyen hülye geci? A fejlesztések szerint John Maxonnek köze volt egy titokzatos figurához, akit csak a menedéklakóként ismertek 1162-ben, a 55-es korában. Nem lehet, hogy ez az egyik Fallout 1-2-es karakter? Ez csak egy tipp. Aha, akkor jó, Gyuri is mondja. Igen, ezt, mert ugye nem vittem végig az egyet, a kettőt sem. Egyen most így játszogattam, de most megálltam vele, mert mondtátok, hogy majd szeretnétek látni streamen. De már ebből leesett, hogy biztos. Ja, és a 4-be visszatér a Maxon név? Aha. Jonathan és Jessica egyetlen fia, Maxon család utolsó sarja. Gyerekként a Fellegvárba küldték, hogy Only Lions bölcs nevelje fel. Ennek a döntésnek két oka volt. Az akkori konfliktus nyugati öcétest és bizonytalan környezet jelentett a gyermeknek, úgy hitték, hogy Fellegvár annak ellenére, hogy ellenséges területen feküdt, nagyobb esélyt nyújt majd neki túlélésre. Lions bölcs akkoriban a nyugati bölcsnek egy gyertje volt, és tökéletes jelöltnek bizonyult a pajsordozó növés kiképzése. Mostani események kommunikáció zavarhoz vezettek, hogy a nyugati bölcsek ennek eredményeképpen megszűnt pajsordozó volt, az ideig Fellegvárban maradt. Roger Maxon naplója.
Jézusom, mit? Nagyon olvassuk el. Én Roger Maxon kapitány sorozat, igen, azért írom ezt a naplót, mert nem áll jó szénák. És szeretném, az emberek tudnák, mi is történt itt valójában. A pokol akkor szabadult el, mikor rájöttünk, miben mesterkednek az átkozott tudósok. Az ezredes bezárkozott az irodájába, és úgy tűnik összeroppant. Az emberek vért kiáltanak, tőlem várják a válaszokat, és én nem tudom, mit tegyek. De valakinek cselekednie kell, mielőtt ez a helyzet kezelhetetlen vérfürdővé válik. Valahányszor jelentést kapunk odaföntről, a dolgok rosszabbra fordulnak itt. A háború nagyon rossz irányt vett, és ezen a helyen eluralkodik a lázadás az ezzel járó káosszal együtt. Ha megakadályoztam, hogy az egyik ember végezzen egy tudóssal, és követeltem, hogy kérdezzük ki őket, hogy megtudjuk, milyen parancsot kaptak. Ma megakadályoztam, bocsánat, nem ha. Ma megöltem egy embert, a vezető tudóst, Andersont hallgattam ki, aki részletesen beszámolt az embertelen kísérleteikről. Azt mondta, a kormánytól kapta az utastáskat, de én nem vettem be. Kiabálni kezdett, hogy ő csak parancsot teljesít, és hogy ő katona. Én meg lelőttem. Azzal vigasztalom magam, hogy csak azért, hogy ne okozzon ázadást az emberek között, de nem vagyok meggyőződve erről. Ja, megint próbáltam beszélni az ezredessel az ajtón keresztül, de úgy tűnik teljesen elvesztett a kapcsolatot a valósággal. Több emberrel együtt sikerült betöröm az ajtót, és épp végignéztem, hogy a szétlocsontja a fejét. Mielőtt meghúzta a ravaszt, csak ennyit mondott, hogy sajnálja. A tojásfelű megölésével úgy tűnik megüstettem a pozíciómat, mint az emberek vezére. Most már kérdés nélkül követnek, a kihallgatások unalmas mód kivégzésben végződnek. Shellman húzta a legtovább, de a végeredmény ugyanaz lett. Az ő parancsairól szóló pontok kicsit túl részletesek voltak ahhoz, hogy teljesen kitaláltak legyenek. Kezd egy kicsit rossz érzésem lenni amiatt, hogy ez az egész végződni fog. Többé már önmagamnak is hazudok a tudósok kivégzése mögött húzódó okokról. Végre válaszoltam a külvilágnak rádión keresztül, nem tudom miért nem küldtek ide soha senkit, hogy megnézze mi folyik itt, amiért nem válaszoltunk többé az adásaikra. Nincs semmi értelme, hát most már jönni fognak. Bejelentettem, hogy kiszállunk a szövetségből, emlékeznek Jefferson Davis-e? Mit mond meg rólam a történelem? Mi a fene folyik itt? Bejelentjük, hogy teljesen elszakadunk a hadseregtől, és többé nem tartozunk a kormányirtás alá, és mi történik? Semmi. Semmi rossz nem származik belőle. Szia, Macim. Nem hiszem el, hogy megcsinálták a rohadtak. Pokolba mindegyikkel csak ledobták az albombákat. Épp próbáltuk kiúzni a valós történéseket Pont Feldenből, amikor minden kapcsolat megszakadt. Az az érzésem, hogy a kutatóközpont nagyon megsérült. Nem tudom miért, de az zsigereimben érzem. Elképzelhetetlennek tűnik, hogy minket nem vettek célba. Biztosan tudom, hogy Kína bepótolja ezt a mulasztást, mégpedig hamar. Szerencsére a családjainkat kintről a létesítménybe költöztettük, még tegnap előtt. Még nem tudjuk, hogy a történtek érintették-e ezt a területet. Plattner őrmester önként vállalta, hogy kimegy ma, és speciális vizsgálatokat végez az atmoszférában. Úgy tűnik, a sugárzás nem ér el idáig, mivel rajta volt a szerrópáncél, őt nem fenyegette sugárzás. De ha érte volna, száműznünk kellett volna, itt nincs megfelelő fertőtlenítő felszerelés. Egyébként megint a szerrópáncél kecire véd a sugárzáson. Nem kell majd vinnünk már ezt a sugárzás ruhát sem. Meggyőztem az embereket, hogy el kell temetnünk a tudósokat, nem tudom miért. Talán, hogy megnyugtassam a lelkiismeretem, mikor már az utolsó is haldoklott, kezdtem inni a történeteikben. Istenem, mivé lettem? Ma eladjuk ezt az istenverte helyet, én vezettem a kivonulókat a régi kormányzati bunkerbe az elhagyott hegyekben. Itt hagyom ezt a naplót, hogy eltemessék, ha ez a hely következő váltásba kerül. Ki tudja, egyszerűen rátalál valaki. Jó, hát lehet, hogy ez érdekes lesz majd a más részekben. Itt van Jameson. Hail, outsider. I am Scribe Jameson. Word of your ordeal has spread. I am truly sorry for the loss of your father. But if I can help you in any way,
please let me know. Találtam holocédulákat, mit csinálják vele? You have? Oh my. This brings to light a sad affair for the Brotherhood. But perhaps it is something that you can assist us with. If you have the time, I have an offer for you. Persze, rengeteg időm van. Good. As I'm sure you've noticed, the Brotherhood operates all over the DC ruins, often detached from the main base here at the Citadel. We're short on communication equipment, so many of the groups in the field operate as independent cells, without standing orders. Sometimes, I'm afraid that their missions end in their deaths. As Keeper of the Scrolls, it's my charge to write of each fallen brother's deeds. És a rádiófelszerelés nélkül nem tudjátok nyomon követni őket? Exactly. A brother fallen in the field may have no one to carry word of his death back to me. In calmer times, we could send detachments and messengers to learn their fates. But with our manpower stretched thin, we have no such luxury. Which is why I must now ask you for your help. Each brother wears a holotag like the one you found. Should you find any of the fallen brethren in the field, I ask that you return their tags to me, so that I might record their deeds in the scrolls. Mik azok a tekercsek, amiket említettél? Scrolls are kept by the head librarian of each Brotherhood bunker. The scrolls are a record of the Brotherhood itself. Into each scroll is written the name and deeds of each of our brothers. Battles, what technology is recovered, when he was promoted, everything. Tudom, hogy neki kell majd. Each brother is that brother's death. It is important, as the way a man dies is just as important as the manner in which he lives. And so, each man who nobly serves the Brotherhood ascends into our history, to be remembered by those who come after him. Mi lesz, ha jutalmam ajánlozom ezeket a holocédulákat? We have access to a great deal of technology, and because of that, there are a number of things that we can continue to produce. I will be able to offer you caps for the tags you bring me, but from time to time, I will be able to give you something a bit more interesting. Yeah. Találtam párat. Have you? It saddens me to hear of my fallen brethren, but their names and deeds shall be records. Tell me, how many have you found? Itt az összes. Their names shall be written into the scrolls, to be remembered forever. As for you, here's your reward. Use it well and in good health. Egy holocédula 100 kupak, akkor magyarul. Nice. Nem kell. Most azokat nem kérdezem, amit más is ugyanazokat mondja el. Bár, várjunk, lehet, hogy... Knowledge is the beginning. How can... one of my... Kik a testvériség tagjai? Elder Lyons leads us. Star Paladin Cross is a seneschal. Sentinel Alliance, the Elders. Jó, ezt kicsit elnyomogatom, nem baj. The Knights are the core of the Brotherhood. They scour the waste to eliminate evil and Igen. Scribe Rothschild oversees the scribes in their duties. Jó, oké. Miben hisznek? We believe in technology, in the triumph of the creations of the ancients over the horrors and evils of the wasteland. We believe in trust. Trust in technology. Trust in our fellow brothers. Trust in our elders. And we believe in victory. Our forces have dwindled, but still we fight on. Super Mutant, Enclave, it matters not. Surrender is not an option. Oké. Jó, hát, hogy valamit... Nem hiszem, hogy... Enklávé. Quite a few. Jó, lesz sincs fordítva, oké. Szupermutáns... The Brotherhood has been battling super mutants for decades. First out west, then in Chicago, now here. But this group of super mutants Amúgy Gyuri, tudod miért faszal lesz a nyomjuk a 76-ot? As well. If we knew where they came from, we'd know why. Mert ugye megnézed, hogy így a Fallout szériát így visszageted, azért így ha végigmész a részeken, akkor azért így
a Fallout világában egyre több várost teszel magadével, tehát itt Washington, ugye a 4-ben azt hiszem ott is Washington környéke van, csak kicsit másképp, ugye, jól mondom, de például van a Pitt, ugye, a 76-ban van Atlantic City, meg van még egy, ja, és ugye a New Vegasban meg ugye Nevada, tehát Vegas területe, az a sivatagos terület, és például a 76-ban van Atlantic City DLC. Meg egyébként abban is van Pitt. Jól tudom, ugye Pitt az Pittsburgh egyébként, ki nem tudná. Helga, és majd hasonló emberkék. Pentagon könyvtár. Jelentés a Palandine nevű kódnevű UFO-ról. Közeli Palandine fedő nevű UFO kutatások bizonyították, hogy gyanunk megalapozott volt. 2062. május 3-án estén egy ismeretlen eredetős gyártmányföldön kívüli jármű valóban megsértette a marylandi Észak-Hagerstown légterét, és becsapódott egy sűrű erővel borított lakatlan területre. Sajnos a jármű felderítése eredménytelen volt, lehetetlen beazonosítani, talán valamilyen fejlett láthatatlan páncél miatt, vagy mert az utasainak sikerült megszerelni és kiüríteni a baleset helyszínt és a mi érkezésünk előtt. Bár a felderítés nem járt sikere, az esemény jelentőséggel vitathatatlan, nem vagyunk egyedül. Na, most nem azért csak, hogy azért szeretek minden infót megosztani, de nyilván nagyon sokan vágják a Falloutot a gamerek közül. Jelentés Brainstorm projektről. 2076. A zászlóshajó projekt. A gerjesztett hazafiasság hadművelet hangos sikert aratott. Ügynökeink sikeresen helyeztek el mind titkos, mind nyílt üzeneteket az extrém hazafiasságról és hűségről a népszerű médiába. A filmvászlónk kezdve a vasárnapi vicclapokig. A célzott népesség körülbelül megnövekedett a besorozási szám és a siker szolgálja alátámasztani. Web ügynök különösen eredményesen befolyásolta a zeneipart, és érdekes javaslat állt elő a sportrendezvények, sőt még az olyan összelősen nehéz piacok terén is, mint a képregényes játékpiac. Ha ezeken a területeken sikere járnánk, az üzenetünk korai befogadás biztosítana, és egyúttal egy eljutattabb és elszántabb nemzedéket mindannyiunk számára. Jelentés a Close-na küldetésről. Rolmos iratban folytatódik a mutáns aláknázó életforma, és vezető biomérnökénk biztosítanak benne, hogy időben tökéletesen tudjuk ezeket az első fegyvereket, hogy bevetessük a vörös kínai ellen. Ha egyszer titokban bekerültek az ellenség környezetébe, az agresszív tulajdonságok, veszélyes éhségük és perverz gondolatszaporodásúsan alá kell, hogy ássa a helyszín infrastruktúráját rövid időn belül. Megkönnyítve ezzel a célpont földi megszállását, ezen a ponton genetikus ölőkapcsoló aktiválható, illetve a regenerálás leegyszerűsödik és nem jár jelentős egyszerű gyilkolással. A jelenlegi fejlesztés elsősorban a rákcsáló genetikai állományra épül, ezek közül is a közösséges csatorna patkányára is jelentős haladást értünk már el. A FEV tesztelés viszont elutasították, mert nem hozott eredményt. Oké, biztos. Várjuk, itt az országban mindenkit megnéztem. Ott a jobb... Várj, itt mutat valami izét. Ja, ez az a terminál, ami nekünk kell. Oké, még jó, hogy nem mentem el. Belső laboratórium, belső, jó. You honor us with your presence here. You honor us with your presence here. Welcome. Ja, hát jó, jártam. Csak nem jöttem be ide sarokba, jó. Oké.
Brotherhood is at your service. Menedékek listája DC területén. 76-os menedék. Projekcióra. Aha, a 87-esben van egy étek. Okay. Mondjuk ezt ráhagytam volna amúgy a játékosra, hogy a küldetés menedzser, quest menedzser az ne gondol, tehát hogy ezt tényleg olvassam végig, és látom, hogy aha, étek, és akkor visszamegyek a Alliance-hez, és amelyikre itt rányomtam, az megjelenik Lionsnál lehetőségként. Tehát ha már így rányomok, akkor már rá tudok kérdezni. És akkor végig kéne olvasnom. És ő ne írja ki, csak hogy oda megyek és kikérdezem arról, hogy figyelj már 87-es, értitek itt a jó, hát minden. Egyébként a Falloutban egy picit az egy fura, hogy egy tök jó open world RPG kaland akciójáték, de nem engedi el a kezed egy pillanatra se. Ez egy kicsit mindegy, nem azt mondom, hogy VR hülyesség, meg mert nyomod, játszol, meg ne vagy, de na. Megyünk. ...101 és az a milyen beszerzési kiadás. ...106-os. Bródi János. Ja. Igen, ez volt az, ahol a álom őzébe voltunk, a 112-es menedék, ez a Stanislaus Brown.
Aztán valami sütő. Szia, mondom. Voltak személybeosztás. Kínlő grappok rendelése. Jó, mindegy, ez nem lett túl bonyolítva ez a izé. Jó, menjünk vissza a Rothschild papához. Rothschildhoz. Hol lehet most ez a Rothschild? The Brotherhood is... Ah, you're back. You need something else now. A 87-es menedékben étek, de nem tudom az hol van. Ah, well, that much I believe I can help with. Step over here for a moment. I'll show you where it is. Nem. Nem tudom melyik verzió, de mindegy, hogy melyik van. Mert mindegyikben, tehát alapból benne van a... Vault 87 has been highlighted for you. There. Entrance to Vault 87 will be particularly difficult for you, I'm afraid. Miért? Mitől lenne nehéz? The area is highly irradiated. Lethal levels are all around the entrance. Gaining direct access will be quite impossible. Hogy jutok át a sugárzáson? Quite simply, you don't. To attempt such a thing would be certain death for you. Kell lenni más útnak. You share your father's determination, it seems. And in this case, you are correct. There may well be another way. Vault 87 is located very close to the site of Lamplight Caverns. It is entirely probable that the vault may be entered from within the caves. Ideje megtudni, majd én odamegyek. The Brotherhood simply cannot spare the resources necessary to investigate the area. Perhaps you may be more successful. If you do find anything, please return here so that we may decide how best to proceed. I wish we could do more, but the Brotherhood potentially faces a very pressing, very real threat in the Enclave. All of my efforts must now be devoted to assessing the threat they may pose to us. I'm sure you understand. Well, but we still haven't determined Okay. the location of their headquarters. Very well. Thank you for the update. Jó, ugye a lámpafényt azt a kislány jelölte meg, amikor kiszabadítottuk Paradise Falls-ból, tehát ők kis lámpafénybe valósiak. Úgyhogy itt megint összecsapnak a szálak. Úgy összeérnek a szálak, viszont szervópáncél kiképzést akarok. Én csodálkozok, hogy itt nem találtam kis bólogató figurát még. Pedig az volt az egyik tippem, hogy amit találni fogok itt. Hú vagyok te erre, bazd meg. Majd ide visszajövök, felporszívózom az összes cuccot. Ja. Igazából megvárnak a lootok.
The Brotherhood is at your service. Szóval kivel kell beszélnem? Ami Gani? Gani vagy hogy hívták? Gani lovag? Ő a kiképző. Biztos, hogy kim van az udvaron. Vagy a faszba jutok ki. The Brotherhood is at your service. Initiate, you've got a lot of nerve to interrupt. Oh, my apologies, stranger. I thought you were one of these worthless initiates. I swear these kids would be lost without me here to powder their asses. Meg tudnád tönni a szerropáncia használata? Heard you were coming. Yeah, I can train you, but don't ask me to like it. My initiates sweat blood, and you just get a free pass? Anyway, you ready for this? Now look, to wear power armor, first thing you need to do is relax your muscles. Let the suit do the work, okay? Now you. What aid can I offer you, outsider? Ennyi volt. Oké. Nice. Ez az. Jól van, jól van, jól van. Jól van. Hova lett a kutya? Itt van. Innen fog kijönni valami robot, vagy nem tudom, helikopter középről. Oké. Akkor gyere dogmét. Oké, most két dolgom lesz. Hazamegyek a gecibe. Lerakom a izét, ami nálam van. De úgy köbön mindent. Habár nem. Hát... Ja. Igen. Nem.
Jó, még nagyon... Jó. Jó. Nagyon faszai és szuper és király és Isten császár. Várjál, itt van már szemszervóm, ugye? Kiváltak, szervó. Igen. Kérdés, hogy az enklávést is fel tudom most már venni? Mert igazából az is szervópáncél. Erőpáncél. Ha, igen. Ez az. Most várjál, ez volt, amit, ez a T51-es volt, amit hoztunk a Szia, Exter, a Konstantin erődből. Hát ezt... Aha, tehát a kiváltak is testvériségi az egymással kooperál. Javítás terén. Nice. Viszont nem nő a izém. A terbírá. Én azt úgy emlékeztem, hogy... Ja, ez csak sugárzás ellen. Viszont 50-es, úristen. Testvériség, aha. Jaj, a testvériségi, ott van erő 2, aha. Karizma 1, aha. És a kiváltak. Az szintén. Ugyanaz. Ha csak ugye ez ilyen piros. Na jó, akkor én azt mondom, nekem ez jobban megéri, viszont elviszem a sisakba a T51-est viszem el. Tehát ez nem kell. És sem. Ezt egyenlőre elrakom most már ezektől a Ranger meg ilyenektől megszólok, ez sem kell most már. Nice, nice. Kurva jók vagyunk. Jó, igen, ennek 27 a... Jó, mert nincs megjavítva, az a baj. De szerintem ez is 50-es amúgy. Vagy hagyjam a kivált... Nem kell a kiváltak. Várjál, most szóval nézzem meg. Meg amúgy is tudok még azt is szerezni. Tehát azzal meg tudom javítani a... Hát 40. Jó, annyi, hogy az 50, viszont nem ad erőt az a T51-es armor. Ja, most fogunk csak igazán baszni. Igen. Valami izém.
És tényleg mennyi így a sugárzás ellenállásom? 40 alapból, az úgy fasza. Oké. Na, még a fél órában annyit fogunk csinálni, hogy... Ja igen, és hol van ez a... Aha, kis lámpafény, aha. Jó, nagyon nice. Még ezt meg akarom nézni, ezt az örökzöld malmot. Bár lehet, hogy úgy kéne. Hol is van a kiváltak, vagy mi a Fellegvár? Itt. Nem, hanem le a izébe akarok menni, onnan kimásztunk. Itt hagytunk lootot. If you need something, talk to one of the knights. They can help you. Jó, ez a szervópáncél. Fasza. Pont nem moztam ezért, nem mindegy. Kurva jól néz ki, imádom. Baszott jó. Jó. Mert itt volt, azt hiszem. Ja nem, itt az a kis irodaszerű volt. Bazd, én megnéztem valamit, azt a gépet így folytatja. Jó étvágyat, Exter! A sör még mindig hatással van rám. Igen. Valahol ugye beraktam az egyik ilyen kukába enklávés szervópáncélt. Azt hiszem ide is raktam valamit. Ilyen Tesla sisak. Az mivel más? Anyád. Kurva jól néz ki, keci. Köszönöm, PX, szeretem, csináltam. Egyébként gondoltam rá én is, hogy beszerzek egy jó állapotban lévő Xbox 360-at, már van PS, tehát hogy az ilyen legacy gépeket is. Meg játékokat, de már PS3-ból is okultam, hogy igazából lehet, hogy jobban járok, ha emulálom.
Ezt tudom moddolni HD-ra, meg minden. Nem tudom. Tényleg, várjál? Azért van, hogy ide visz, mert ugye itt menekítettük ki a doktornőt, meg a embereit. És nem is bírtam el mindent, aztán itt hagytam egy pár dolgot. Vannak itt ghoul hullák, tele pénzzel. Ghoul hulla. Oda nem tudom, hogy hogy jutok fel. Igen, tehát az enklávést is föl tudom most venni, egyébként ez most már világos. Egyébként az enklávé nagyon bedesszül néz ki amúgy. Egy predátor, vagy nem tudom, csak hiányzik a haj, rasta haja. De tökre olyan geci. Ez csak egy erő. Ha, hát igen, több tekintetben, és hát picivel jobb a testvériségi. Azért nem bírom elvinni. Akarom vinni azért. Meg legyen otthon. Na jó, az egyik izét itt hagyom, majd még visszajövök érte a stream után. Mondjuk akkor már mindegy. Majd itt hagyom ezt a két garnitúrát, megnézem, hogy mi van még, amit hagytunk. Ezt tudom javítani. Miért? Szerintem pont, hogy oda kéne valahogy feljutni. Maradj itt, kutya. Szerintem odébb tolni.
Volt valahol hordó. Visszaesik geci teljesen az alján, mint hogy be lenne eznek így adagolva, vagy... Es már De miért kell tovább menni, bazd meg? Oké. Sikerült. A szemgolyója. Még akkor arra gondoltam még, hogy körbejárjuk gyorsan a békebeli könyv, az újak, ilyen kis mellék dolgokat, de amit szerintem úgy érdemes azért, hogy lássa, ugye együtt, hogy streamben. És akkor a végén elmegyek a lámpás izébe, és ott akkor nyomok egy szévet. Kis lámpa... Ez meg... Ezt fogom csinálni. De ledobom ezeket. Jó, jó, tudok menni, jó. Oké. Hogy erre mi a faszom van. Anyád, mi ez a hely? Külön eljövök. Ezt majd tényleg már a streamben. Gyerünk. Tetszik, nem elég. De szerintem az 3 kör lesz, vagy 2. Akkor itt még szedjük össze, amik ilyen voltak normál lootok. Ja, ezt már nem bírom. Jó, oké, akkor vissza. Akkor viszont azt viszem el, amit elbírok, és akkor annyival kevesebb kör lesz. Ez akkor a Tesla. Jó. Szóval, várjál. Mondjuk nyomok egy szét. Febb.
Söpörő X. Nem, mi az? Nem, ennél már többet nem rak rá, ez egy szomorú. Akkor mindegy. Ezt az enklávézét itt hagyjuk. Pokoltűz szettet, majd eljövök érte. Ja, csak én szeretek mindent gyűjteni. Legyen meg, és akkor ki tudja bármikor jól jöhet, bármi. Vagy csak alapból az, hogy szerelni ahhoz a páncélomhoz, amihez van egy jó Reaper alapanyag. Bár hogy láttam, az enklávéssal nem lehet szerelni a Brotherhood of Steel-est is fordítva. Nem baj. Mondom, kár, hogy nincs így ilyen armor, meg fegyver díszfal, meg ebben a játékban kurvára örülnék neki. Ide adod, létsz? Csak nézem. Jaj, kinyomtam. Jó, akkor csak ott tudunk kimenni, ahol jöttünk. Na, egyébként nem válaszoltál, Gyuri, vagy nem tudom, lehet, hogy nem láttam. Mi legyen ez a crossszal, meg többiek ti is cross paladint magunkkal vigyük? Good to see you. Fegyverekre egyébként ez geci jó. Plusz 10. Tényleg azt, hogy nézzem meg, hogy mondjuk idegen dezintegrátor 58. Várjál, akkor a 3 nyalábos puska. Ez 61 damage-el. De akkor mi ez a plusz? Ezt nem értem. Ez a plusz, hogy ez a pont. Mert akkor mindegy, mert már 100-ason vagyok. Akkor ez kurva mindegy. Jó, akkor az így kibaszottul már nem számít. Jó. Jó. Akkor vigyünk el ezeket. Tényleg Nuka-Cola kamionból akartam kirakni egyet. Ez már megint leesett innen. Az meg.
szar, hogy nem... Oké. Okay. Nem már! De mi nem értem, mi nem lehet úgy, mint a Capcom játékokban. Így. Hogy így egyenesen nincs ízi libegés meg faszom, vagy mint a Half-Life-ba is, hogy ott is megfogod a horrot, így megáll. How may I serve you, master? Amit akartam még visszük a könyveket. Mi van még, amilyen izé? Ja, igen. Cukorbombát, ezt elviszik a gulnak. És... Kavas. Jó. Az ócskavasból... jó. It's good to see you alive and well, sir. Mi történik eddig a sztoriba? Hát Mackó, szia Mackó, ezt most nem fogom elmondani arra, hogy mi történt. Tessék nézni a végigjátszást mindenkinek. Csak másnak is szól, esténként például lefekvéshez nem tudom ajánlani, és akkor megtudjátok. Tehát most Backó nem fogom az egész játékot elmondani, tehát, vagy honnan mondjam el, vagy hogy mi történt eddig a sztoriba, honnan, vagy hol, vagy mi, kivel. Előző rész óta, az elejétől fogva. Itt vagyok, tik. Itt vagyok. Direkció, köszi. Keressük meg a víztisztós öreget. Annak adjunk már egy picit, mert igen, csak úgy a handicapből megkérte, hogy vigyünk. Ja, nézzük meg Moirát.
Az a víztisztítós izé. Ezért az a Mr. Burke az sose... Itt van Rory! Ezt én mentettem ki. Nem lehet, hogy egyébként így nem ismernek föl? Ja, nincs is rajtam. Sose tudom, hogy hol az a víztisztító. A szembe fönt valahol. Hát, hogy az az? De nem az Moira, nem? Nem Moira az az. Moira fölött egyen, jó. Ott van. Jó. Itt van az öreg bácsika. Ez még a játék, igen, itt. What do you need? I sure am. Hát, eladok neki mondjuk 25-öt. We can always use them. Jó. Oké. Tehát ezt csak annyi megígértem neki most igazából, de egyébként adott XP-t. Tehát lehet, hogyha annak adok, aki érdekel, az XP-t is ad. Érted? Tehát, hogyha nem csak úgy, hogy elmegyek és akkor megnyitom az invent, azt a... Tehát bal oldalt az a bolt, és akkor átpakolom neki, az egy dolog, hogy eladom. De így még XP-t is ad. Úgyhogy ezért jó. Ki mondta, hogy még kell neki jócskavas? Egyik ghoul, igaz? Viszont... Arlington könyvtár... Valaki rám lőtt. Need something, friend? Na, Welcome back. Have you been successful in your search for books? Excellent. How many? Very well. Here's your reward. Use it well. 800 kupa, geci. Jézusom, annyi pénzzel van, mint a pejva, bassz meg. Visszavel, geci. Kilőtt rám. Melyik bátor volt? Melyik volt az? Hey, M-kláv és izé jön, helikopter. Mi a fasz? Igen, geci. Ó, bazd meg. Csinálom nagy fegyó.
Jagvály megölte? Megölte a másik kettőt a medve? Itt van egy másik location, mi a fasz? Alexandria karjai. És egyébként az enklávék is rossz szaknak számítanak, ne új jön belőlük. Hát ezt nem fogom tudni elrakni. Pont elraktam. Ezt a jágvály húst benyom akkor, mikor olyan nagyon harc van, és kéne mint a szihóra is mindig izélek, mert ad sebzés bónuszt. Figyelni kéne. Ezt is használja. És nézd meg a kis buzit, bazzeg, nesze. Szóval néha most már akkor ez lesz, hogy így néha így a vándorlok, jön egy ilyen enklávé őrjárat, és akkor ezeket így megpróbálnak gémségbe kúrni, jó van, oké. Mint ahogy a talon is így néha tudod így jön. Nem, meg hát a többi, a szupermutánsok is. Sztoriveden békés ország volt, igen. Igen, köszönöm Gyuri, tehát most jó, elmondtam volna szívesen, csak most nem értettem, hogy Mackó mi a francot akar. Basz meg. Menjünk fel, mert újja az jól jön. A köcsögnek. Igen, azt is vigyük el a regulátorok, vagy kik ez. Akiknek szintén, tehát most már vagyok Ranger, regulátor, Brotherhood of Steel-es vagyok, geci, mert minden vagyok, geci. Még itt a pusztaság nagy faszú pikája be, mi van bele, érted? Szóval érted? Geci, ez így szétfröccsent, szerencsétlen. Egyébként ez a kedve, ami volt, az a légszűrős sisakó, amit először vettem, ez a páncélja. Ja. Ez nem kell. Oké. Igen, ugyanezt teszem, hogy érted, itt nagy basszógép minden, de Pinát még nem látott, érted? Hát mert mindegyik bazd meg a Dave izénőit sem bírtam lenyúlni, a Dukovét sem. Vagy hát az is csak beköltözött Rivet Citybe. Sehol bazdmeg nem bírtam már becsalni, megfőzni a virslit. Sajnos. A szűzminátor, érted? Itt mindenkit bassz, még Na, hol voltak azok a regulátorok? Ez a rendszabályzó, igen. Itt most úgy van fölött, hogy rendszabályzók.
Ez a Blastmaster sisak. Good to see you again, partner. Word reaches across the wastes of your deeds. I'm honored to have you among us. Then you've been busy. Good. You've done good work. Not only that, but the other regulators have told me good deeds should not go unrewarded, and so I will add on a bonus to your normal bounty. Még prémiumot is adott, Getsz. Stay strong. Lehet azért, mert hogy tudom, szintet léptem már azóta, vagy lehet azt is néz a játék, hogy ilyen izé vagyok. Más frakciók tagja. Jó. Ócskavast adjunk a gulnak. Most így mondtam, hogy picit így körbejárjuk ezt az izét, és utána majd a kis lámpásnál majd lerakjuk a karit. Gréta menekül. Miért? Erre lehet, hogy szél. Ez a Winthorpe, vagy ki volt, nem? Vagy Queen, várjál? Just couldn't stay away from us, could you? Igen. Well, hello again. And not a moment. Elők ennek is 25-öt. Didn't expect you to bring back so much. That'll set me up for quite some time. So what'd you have in mind for payment? Hát, vagyis lehet, hogy ennek nem... Várjál. Most egy gyógyinjekcióhoz... Tehát az öreg adott 25-ért 250-et. Tehát egy darab kerül 10-be. 10 kuppakot ad egy ócskavasért. Most ez, hogy... 25 bits of scrap metal for me, 5 stim packs for you. It's been a pleasure doing business. Mindegy, jó van. Jó így is. De szerintem akkor inkább az öregnek adok majd el. Még ha lesz. Mondjuk van egy mód, azt hiszem. Azon gondolkoztam, hogy azt még föl ki lehetett volna tenni, de most már így már javába már tettem az elejétől, hogy fémmulladékkal is lehet javítani fegyvert, meg ruhát. Ez megint itt van, geci. Nem baj, amúgy is kell egy golyószóró. Ez komolyan, ez egy golyószóró farm, ez a mutáns. Ez mindig ide spawnol, és mindig van nála egy mini ágyú. Jaj, ez miért támadott meg? Véletlenül izé meglőttem. Ez meg itt lazán izé, bazd meg. Elcsorog.
szóló. Oké, tehát könyvet leadtunk, fémmulladékot adtuk, az újakat leadtuk. Mi van még? Ja, igen. Melyik? Ezt most megint nem tudom melyik volt az a meresti vagy a... Itt a Areftól. Cskavassaktár. Hát ugye ez az mindig azért mire megtalálom. Nem ez az, hanem... Szeneka? Igen. Bár nem tudom, ez a ghoul is... So, what did you bring me? Good. És mi van is? So, what did you bring me? Sure, I stay away from them and they don't bother me. If you're feeling foolish, I think there's an underground way. Ja, hogy most már ez is csak pénzt. Ja, meg tudok vele craftolni ultrajetet. Ennyi az apropója itt a dolgoknak. Jó, egyébként egész jó pénzt adott, 275 kupakot. Jó. Mert az elsőnek valamit csinált, valami, nem tudom mit, ultrajetet, vagy... Innen basz meg, még kutya. Jó, akkor... 106-os menedék. Igen, ja, megnézzük meg még a... két dolgot, amit már több rész óta mindig elfelejtek. Hol van az a Hamilton búvó helye? Ez valahol itt volt. Pedig oda is lehet utazni, azt hiszem. Ide még be sem mentünk ebbe a tavaszvölgy iskolába. Amúgy. Na mindegy, azt fogom csinálni, hogy szerintem elutazok ide. A 106-os menedéket azt miért jelölte be? Itt, ja, de komoly. De azon gondolkoztam, hogy meg kicsit járkálni kéne, inkább nem utazgatni, hogy ezeket a vakfoltokat, itt csomó, ez itt tele van a térkép amúgy helyekkel. Jaj, ne! Ezt nem akartam. Ó, bazd meg, bocsi. Akkor miért nem ment?
Fucking Jesus. Good enough. Fear not, for Lucky Harith is here to offer you protection for a price. Ah, fellow student on the path of the wasteland. Welcome to my humble caravan. Please relax, for we are in a place of safety. The type of safety that can only be ensured Ez is az by egyik an karaván, abundance of akiről weaponry, both wicked olvastunk. and awesome, all of which can be yours. Van még ezen kívül for the 3, right hiszem. price. See, the world's a dangerous and unbalanced place. So I realized Oké, ugye most már majd végzek. to make Szia, sure that kurafi! everyone could be dangerous. So, with a little bit of help from the mayor of Canterbury Commons, I set up this caravan. I can't give the weapons away for free, but I come close. Igen, lecseréltem a eredetire, ami a eredeti magyar kiadásnak a... Nem tudom most... Mert az a basement-es nem rossz, meg ötletes, meg minden, de hogy több helyen írnak róla, hogy hibás, meg fagyást okoz minden, úgyhogy azt is kiiktattam inkább. Egyébként mióta most így játszunk, most újra raktam a játékot, újra raktam a modokat, minden faszom, most azóta tök szuperül volt. Most tegnap volt, hogy egyszer kidobott, mikor átmentünk az egyik ajtón, és hogy töltött. Please, enjoy my selection of high-quality problem solvers. De ennyi. Egyébként. Jó. Another satisfied customer. Jó. I'm just here to protect the merchandise. Jó, ez a bőrcucc. Kis karavánőr, bombás spináljú kis picsami. Au! Az a baj ezek a puszta lakónőkkel, hogy lehet, hogy jó meg minden, csak hát nem éppen fürdenek, érted? Nincs alkalmuk rá, hogy rendesen tisztálkodjanak, aztán így kicsomagolod a nőt, aztán ilyen... Szóval nem akarom részletezni, jó? Szóval érted, jó. Azért kell valami olyasmit fogni, mint Moira, vagy ilyen Dr. Lee, vagy mit tudom én, azok azért talán így azért, nem? Ezek a fosztogató, meg pusztajáró, meg ezek így... Pukám. Nem épp a kellemesség. Jó, azt, hogy érdemes ezeket a menedékeket megnézni? Jaj, nem raktam le a Tesla páncélt. Na jó, most azt hiszem körbejártuk. Ja, még a izét akartam. Majd ezt a menedéket megnézzük, most inkább ez eszembe jutott. Menjünk már el a Riley-ékhoz. Hol is volt a Ranger? Ott. Úgyhogy hát hagyjuk itt, be lehet ott ragadni abba a szobába. I'll save your returns. Hey there. Got anything good for me? Well, I've been feeling a little more... I think we'll head out into the ruins and do some search and destroy to ease back into things. Excellent. Let me offload the data and I'll be glad to pay you.
És valami 5000 kupakot szedtem össze, csak az, hogy körbejártam 4 NPC-t, geci. Igen, ez a talon század, ami engem még érdekel. They have no morals, no remorse, and wouldn't hesitate to put a bullet through a defenseless... They've been pretty active lately around the old Capitol building ruins. I'd recommend giving that area a wide berth. Most te nem ölnél, ha az lenne megbízásod? Look, those fucks went into a settlement a year or two ago and killed everyone. Women, children, everyone. That's the sort of crap Talon Company does. All they care about is getting paid. Riley's Rangers operate on a set of morals. We're here to help people, not as professional assassins. Jó, jó, Riley nem akartak megsérteni, nyugi. Well, all right, you're back. Ja. Aranyosak ezek kis Riley-ek is. Jó akaratú, kis zsoldos csapat, de sajnos kevesen vannak. Gyerünk. Jó, és akkor most... Jó, majd megnézzük ezeket a... ilyen-olyan... részeket. Ja nem, azt akartam, igen, hogy innen sétálunk. Jó? Úgyhogy itt nyomok egy nagy mentést. Jó, és akkor kilép, főmenü. Amúgy api, elején a szőke csajt, a drogost megnézted? Szia Ciráki, a tiéd pont a végére jöttél. Milyen drogos csajt? Akit a Moriarty-nak tartozik, és akkor az, aki kurva volt, vagy ilyen kurva még mindig, és a kis házikajában lakik? Nem, hát azt megnéztem, de hát az egy küldi volt csak az elején. Na mindegy, és kacok, köszi a figyelmet. Igen, miért azzal még lehet valamit itt csinálni amúgy? Tehát annak még van valami szála, vagy bármi? Én azt így ott hagytam ebbe a szarát, mondom, ez nem lehet mit csinálni. Nem, azt az iskolán, a Springvale, az a tavaszvölgynél az iskolában nem mentem még be. Pedig ott tudom, hogy ott is van valami izé. De azt hiszem oda egy küldi vezet? Valami rémlik. Na mindegy, majd ezt megnézem, hogy van-e Springvale iskolába küldetés. Akár ilyen unmarkable, nem megjelölt küldetés, mert egy csomó olyan van, amit nem ír ki, csak úgy van. Tehát még csak sidequest sem, hanem olyan rejtett küldetés. Na, a lényeg, köszi, hogy itt voltatok, köszi a figyelmet, később nézek, nem is nagyon szuperek vagytok, királyok vagytok, istenek vagytok, tartsatok olyan legközelebb is, csácsú micsa, és este szerintem jövünk egy Dark Pictures streammel. Szerintem. 99% eséllyel. Micsoda? Valamit magyaráz itt ez az asszony állat, de majd mindjárt elintézem. Na. Lehetek jók, csácsú micsa.